Sziasztok, itt Urals után. Már befejezzük a Tomb Raider The Last Revelation-t. Ilyenkor már jó sötét van, úgyhogy... Szerintem így is fejezzük be. Még mielőtt jobbra mennék, először megszerzem azt, ami arra felé van. Ami megvan az, mások be kell fejezni. Ezt meghűlt. Hát ilyen nincs! Megboldog is küzdöm! What? Mert csak nem adok a sötétben. Ja, nem kellett már eleje menni. És látjátok, megvan a max. Úgyhogy már csak be kell fejezni. Az meg Dracula. Óvatosan. Mondom, hogy óvatosan. De hol a fákja?
nincs fákjám. Hagyjom a kígy fákját. Nem tudok innen kimenni, és meg kell találni valahol azt a fákját. Jó, akkor meggyújtjuk ezzel. Biztosan kinyílik valamelyik ajtó. És akkor... ez kinyílik. Három soká. Tehát most már be is jön befejezhetjük. Vesztem. Éjszak. Jó, azt kéne nyitni. Ó, na ne basszatok már. Déli rész. És végül kelet. Remélem, csak egy dolgom volt itt.
még nem nyílik, jó van. Akkor vissza. Ja, ezt kell kinyitni. Jön befelé. Mi a fene? Mi ez? És most jött a finálé. Jól nézzétek meg ezt! 2 liter! Ez azt jelenti, hogy 2 literre vízre lesz szükség. Ezt is fel kell venni ezt a vizet. És most kombinálás. Itt 3 liter van, és itt meg 2. Ha rossz választ adok, akkor valaki szarrá kell lőnöm. Tableau Hall, tehát a finálé.
itt 4 litert kér. De számítások alapján 3 litert kéne hozzáadni. Gun Cosmotica 3 és 5. Egy 5 literes is így. Várjunk csak. Nincsen bele a 3 litert is, úgy adjam hozzá a 2-t. Tehát akkor 3 liter van ebben. Ezt kombinálni kell, ez... Aztán ebből hozzá kell adni. Ja, már nem hiszem. Itt van egy liter, itt meg 5 liter. Várjunk csak. Már tudom. Így jött ki a 4 liter. Nézzük már ilyen! Itt pedig... Ez csak 1 liter szükséges. Ezt ki kell önteni. Nem! Mondom, ki önteni! No.
És most kombinálás. Akkor csak kisebb lesz szükség. Veszélyes lesz. Tehát ez lenne a következő célpont később. Szóval... Hát miért? Tehát ezt kell majd lezárni a Horus amulettjével. Itt kell valahol lejutni, de úgy, hogy a vízbe essek. Fel kell ötöztetni a szetet. És akkor aktiválódik. Amúgy, hogy valahogy a vízbe essek. Igen, van. Miért mondja, hogy no, amikor így igaz? No. Itt az idő, fel kell tesztetni. Ez meg mi a szar? Pedig a sárkák visszavonulnak. Pedig megszállt ezt a helyet. Úgyhogy nem támadnak tovább. Life.
finálé. Akkor... aki most ki akar nyílni, azt nem lehet megölni. Az egyetlen volt megállítani, hogyha bezárjuk örökre. Erős, de annyira nem, hogy felrobbantson bármit. Hol az amulett? Vízbe esett, de nem tudni hol. Ott van. Oké, és most tűnés innen. Fel kell mászni. Szóltatot kell szerezni. Hát, következő, hogy el felejt jutni. Ahogy mondtam, kö. Ja, itt estem, nem arra emlékszem. De... nem látom felvezető utat. De felugrani nem lehet.
You can't do that. Ezt is el kell venni. Így. Come on. Akkor vissza. Ez olyan, mint egy védőpajzs. Egészen idáig. Akkor sírány feljebb. Szer egyetlen gyenge pontja bezárni. Sírt az idő, zárjuk be, hogy soha ne jusson ki. És most tűnés innen. Na, őt mindig kell menteni. Jobb így csinálni. Már nincs ott. Igen, már tudom. Sötétség ezzel megszűnt. Haha! Szoptad! Bazd meg! Mind a kettő! Ez nem volt szép. Hogy
hogy baszódnál meg. És most? Vége. Quickly, girl. Before it collapses around you. Most már segíteni bunkról. You back, Werner? Már nem megszállom. All set? No time. Your hand, Lara. Give me your hand. Take my hand. I can pull you to safety. Good to see you again, Werner. I couldn't leave you. Vagy mégis? Hát ez durva. A The Last Ride is a legrosszabb széria. Mert egy szomorú befejezése van. Hát a logikus magyarázat ennek az, ha nem hal meg a mentor, meghal a tanítvány. Viszont felmerül a kérdés, Lara Croft túlélte, de csak a Chronicles-ben derül ki. Mert úgy folytatódik, hogy né, valaki már halottán nyilvánították Lara Croftot. És most a holtestet próbálják kiderítani, hogy van-e. Mert nem lehetek biztosak abban addig, amíg ki nem ássák. Tehát egy olyan címet kéne adni, hogy Lara Croft halála? Jó van, ennyi volt már. Ha tetszett, nem felejtsétek el feliratkozni. Ja, és még valami. Nem a Chronicles-szel fogom folytatni. Tehát 10 óra 51 perc 30 másodperc alatt megcsináltam. Legközelebb a Tomb Raider 2000-essel, azaz a Nightmare Stone-nal fogom folytatni, és lehet, hogy úgy fogod dönteni, hogy angol fogom kommentálni, és ez még nem minden, ez Game Boy Advance-ről van, tehát ami azt jelenti, hogy mint aztán kell a Visual Boy Advance emulátort. Én majd látni fogjátok, hogy mennyire komolyan veszem, hogy minden egyes széjjel ki akarok játszani minden áron. Tehát Nightmare Stone, hát azért ez elég
csúnya lesz a háttér, amit látni fogtok majd akkor, mert ez úgy nem csak hogy régi, de a Game Boy Advance sajnos ilyen. Úgyhogy búcsúzom is már. Szevasztok!